Tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves minnyájukat ezen a szép napsütötte reggelen. Minden új reggel egy új reménység, egy új lehetőség, egy új kezdet az életünkben. A méz, egy folyékony napfény, sűrű cukor és kacagó szeretet, írja Böszörményi György. Nagyszerű megtapasztalni, én nem tudok angolul, de annyit tudok, hogy leírjuk, hogy kapca, olvassuk, hogy zokni. Tehát Anthony Melo csodálatos könyveket írt, és ennek kapcsán az egyik történetben leírja, hogy szívesen fölmegyek veled a hegyre, veszem a hátizsákomat, és korán reggel fölmenjünk együtt a hegyre, hogy lássuk a csodálatos napfelkeltét, a víradatot, a hajnalt. És talán úgy érzem most ebben a pillanatban én is magamot, amikor a mézek csodálatos gyógyhatásának óceánjában, tengeréből próbálunk összegyűjteni egy kis ízelítőt, egy kis morzsát. Így tapasztaljuk meg lépésről lépésre, hogy mennyire nagyszerű, amikor a népi gyógyászatban a galagonyát és a galagonya virágból készült mézet a szív orvosságaként próbálják a nyilvánosság kedves minnyájuk elé tárni. És én már is szeretném elmondani, hogy doktor úr, a maga szíve sose fáj. Így tapasztaljuk meg, hogy az érrendszer a szívvel, a szív működésével kapcsolatos esetekben nagyon-nagyon-nagyon segít, és tapasztaljuk, hogy immun erősítő, tehát a szervezet erősítő képességét, és ugyanakkor van egy érdekes szó, ez pedig a koleszterin. És egy történet eszembe jut, amikor Csepsi Szentgyörgyön megvásároltam a kaszámot, hát a fehér népek csodálkoztak, hogy egy nagy bottal szaladgálok ott a város közepén, két székely pedig eszenézett, és azt mondja, na komám, ide figyelj. Ez a világon a legjobb koleszterol oldó, kevesen tudják, és még kevesebben használják. Ezért fontos hangsúlyozni, hogy a mézzel kapcsolatosan nem mindig ismerjük eleget, és nem ismerjük eléggé, és nem is fogyasztunk belőle eleget. Tehát már is itt lenne a második, a gesztenyeméz. Ez csodálatos erőt adónak lehetne nevezni, hiszen amikor tapasztaljuk, hogy levertek vagyunk, fáradtak vagyunk, nincsen kedvünk semmihez az életbe, akkor egy kis gesztenyeméz talán nagyon-nagyon sokat tudna segíteni és fölhozni a mindennapokban. Itt vagyunk már is a harmadiknál, ez a gyermekláncfű méz. Nagyszerű, a Pitypang nevet is kapta, hiszen nagyon-nagyon sokan azt gondolják, hogy hát ez vagy valami gyom, vagy pedig a gyermekeknek játékszer. Pedig Európában, Európa szerte, tehát gyógyászati célból már elkezdték az ipari termesztését. Még egy nagyon rövid zárójel, de annál csodálatosabb és mélyebb megtapasztalás az én személyes életemben, amikor a bükki füves emberrel, a Szabó Gyuri bácsival személyesen találkozhattam a székelykörnek a szervezésében, hiszen annyira jó érzés székelynek lenni, annyira jó érzés magyar állampolgárként érezni azt, amit a természet, a természetgyógyászat, mindaz, amit elődeink megtapasztaltak és fölhoztak. És ezért nagyon-nagyon szeretem és nagyon tetszik a Kovács Józsefnek a gyógyítások méhészeti termékeivel, tehát ősi magyar gyógyítások. Tehát ez, ami magyar, ami a sajátunk, ami a miénk, ami az értékeink, ezekkel kell mindig valamit kezdjünk, valamit tegyünk. Nagyon fontos ennek kapcsán, ahogy személyes beszélgetésben elhangzott, mert egyre inkább most a modern világunkban a trendi a méregtelenítés. És már is
Az első része lenne a tavaszi méregtelenítésnek, a csalán tea gyermekláncfű mézzel nagyon-nagyon jó gyógyhatása van. Ugyanakkor az őszi méregtelenítésnél szintén nagyon-nagyon fontos a hajdinaméz és a diólevélből készült tea. És már említettem a teát, és szeretném a gyógyteák könyvét Molnárné Juhász Ágnes tollából kedves figyelmükbe ajánlani, és nagyon-nagyon-nagyon szeretném szintén egy 2017-es csoda Tepinszki József tollából, tehát ez a mézédes sorozatnak a második része, édes kettesben, a gyógynövények és méhek varázslatos kapcsolatának nyomában. A 21 fajta a teát sorol fel, amelyek az emberi szervezet teljes vitalitását tudják biztosítani, ugyanakkor hozzáteszi azokat a mézfajtákat és fajtamézeket is, amelyek ezt a mindegy megsokszorozzák és még teljesebbé teszik. Tiszteletem és hálám, hogy ez is, ez a könyv is megjelenhetett mármint a szerző számára. Mert mindaz, aki alkot, mindaz, aki valamit hozzátesz a személyes tapasztalatából, a személyes életéből, a közjóért, kedves minnyájunkért, az egy áldásos munka, amiért hálát kell adni elsősorban a Jóistennek is. A gyermekláncfű után következik a hajdina, a pohánka méz, és nagyon meglepő, amit mondtam a méregtelenítésnél is, nagyon kiemelném, és talán nagyon mély az, amit gyógyhatásként magában foglal, hiszen akár beszélünk róla, akár nem, már napjainkban nem tabu téma a rák és a daganatos betegségeknek a jelenléte az életünkben, és a daganatos betegségek közül a vastag és a végbél rák gyógyításában hoz segítséget, hiszen a hajdina mézben van egy különös ásványi anyag, márpedig egy vitamin, a P-vitamin, ami segíti, tehát megelőzi a rákos megbetegedésnek a kialakulását. Nagyon gyorsan szeretnénk rátérni a hársmézre, hiszen kedves minnyájuk előtt nyilvánvaló a gyógyhatása, nagyszerű a szervezet képessége, ugyanakkor érezni azt a jótékony hatást, ami a szívvel kapcsolatos jelenségeket hozza nyilvánvalóvá, és itt jut eszembe egy rövid zárójelben egy egyszerű, de ugyanakkor mély tapasztalat, amikor Győrben egy teázóban megkértem, hogy hát készítsenek nekem egy gyümölcs teát. Rám néztem, hát ez erdélyi, hát ez gyümölcs teát iszik. Nagyszerű dolog, de akkor kezdett el az üzletes elcsodálkozni, amikor azt mondtam, hogy ezt hagyja itt nyugodtan. Hát ilyen még nem volt. 3 óra múlva visszamentem, újra melegítette, nagyon-nagyon kedves volt, és akkor előjött 200 fajta aranyárban lévő angol teákkal, és akkor nem hagytam magamot, persze, hogy nem hagyom magamot ilyenkor, de akkor azt mondtam neki, hogy hát kedves uram, hogy ilyen óriási kínálat van, 200 fajta méregdrága tea, hát akkor kérnék szépen egy hársteát hársmézzel. Hát a hatás az
magától beszél, hiszen ezen nagyon-nagyon elcsönt. Hát azt mondja, kedves uram, hát én erre nem is gondoltam. Na hát valahogy így vagyunk azzal a harmóniával, ami a gyógynövény hatását, a fajtaméz egyre teljesebben, kibontakozóbban, nyilvánvalóbbá hozza. És akkor nagyon-nagyon nagyszerű a japán akác méz, itt van ez a kicsike, szintén csodálatos. Én azt hiszem, hogy Japánban, amikor a japán akác virágzik, hát nagyon-nagyon szép, természeti szépség tud lenni, és a virágjából készült méz is segít abban, hogy a megnyugvásban, érrendszeri betegségekkel és más beteg kapcsolatban adjon egy jótékony hatást. Japán akász után jön a kakukkfű méz, ezért szeretem, mert talán a kedves hallgatóban benne van, még hány állomás jön, mert következőnél kiszállok. Tehát ez nagyon fontos, hogy megtapasztaljuk a kakukkfűnek a jótékony hatását, ami szintén ismert és használatos a népi gyógyászatban. Ez a kakukkfű méz mindent tud, ami kakukkfű, hiszen a kakukkfű virágjának íze, zamata, minden benne van, amit segít, gyógyít és jótékony hatással, kedves minnyájunk számára, Jóisten áldásaként elünkbe tár. Itt van a koriander méz, nagyszerű jó hatása, szintén nyilvánvaló. Hála Istennek most így a mézbarlang jó voltából, hát nagyszerűen, ugye több kiszerelésben van használható, és örvendhetünk az egészségnek. Na, itt van a kezemben a lóhere méz. És a lóhere méz az amerikaiak egyik gyógyméze. Nekem eszembe jut az Ábel trilógia Tamási Áronnak a tollából, amikor ugye ott van Ábel Amerikában. Hát a székek amit mondják, hogy egy kicsit Amerikában, hát nagyszerű nyugtató hatása szintén felelhető benne. Itt van a mandula virágméz. Számomra nem csak a mindennapokban egy csodálatos ékszer, ezt Van Gogh a mandula virágzás festményén is próbálja kifejezni, nyilvánvalóvá hozni, egy nagyon igényes és különleges méz, aminek nagyon-nagyon szépen és nagyon tudok örvendeni. A mandula virág után következik, hát mi következik? A mézeknek a királynője. És én ezt azért szeretném így fölemelni, a manuka méz. Az Új-Zélandon manukának nevezik azt a teacserjét, aminek a virágjából mindnyájunk számára adatott ez a csodálatos termék, amit az orvostudomány, tehát ez az első olyan méz, amit az orvostudomány elfogad, elismer a az antibiotikummal, a seb gyógyítással kapcsolatosan. Nagyon szeretném hangsúlyozni, hogy amint tegnap is elmondottam, hogy egy óriási fejlesztésről van szó, hiszen ennek a királynőnek a másik társa szintén Új-Zélandról ez a manuka méz, és ugyanakkor már is egy hármas termékkel bővült ez a képlet, sőt azt lehet mondani, hogy még inkább bővül.
Talán a szerző nagyon-nagyon elcsodálkozik, hogy ilyen keveset beszélek róla, hiszen rengeteg leírás van, hozzá kapcsolódó irodalom, ami egyre inkább előnkbe tárja azt, ami télen a téli szervezet erősítésében, a sebgyógyításban, amint említettem, egyre inkább kifejti jótékony hatását, és mindazok, akik megvásárolták, akik használják, azok csak nagyon-nagyon tudnak örvendeni. Személyesen is megtapasztaltam. A sebgyógyításban, ott, ahol már a sebészeti beavatkozás egyszerűen csődöt mondott, ahol a minden nap használt antibiotikum csődöt mond, egyszerűen akkor veszi fel az igazi versenypályát és az igazi jótékony hatását a manuka méz. Itt van a kezemben egy mély mérges krém, szintén ehhez a családhoz tartozik, már hogyha így tudom mondani, fajtaméz családhoz, hiszen ennek a három legújabb fajtának van egy mély mérges változata is, tehát már így egyre inkább, egyre többen felfigyelnek és használják. Az aktív mamuka méz az első olyan méz, amelyet a gyógyszerészek gyógyszernek minősítettek az orvostudomány hivatalosan is, és elismeri a sebgyógyításban. Itt lenne a második, a daganatos betegségek ellen. Már is rátérünk szép hazánk Erdély ország termékére, és itt van a málna méz az Erdélyben termő csodálatos málna, és most nagyon-nagyon meghatódtam, hiszen nem csak a termését lehet használni jó ízűleg, hanem annál inkább meg lehet tapasztalni azt a jótékony hatást, amit nyugtat. Nem utolsó sorban szeretném, tehát a sorrendben már előbb volt, de talán azért is fontos, hogy annak dolgok, amiket jobban ki kell emelni. Hát itt egy ilyen levendulás kis zacskócskák, meg levendulás méz, három fajta is van. Én nagyon-nagyon elcsodálkozok, és nagy szeretettel tudom tekinteni a magyar szentélyben, én így nevezem, az országház előtt, ahol ott vannak a csodálatosan szép természeti ritkaságnak, szépségnek örvendő levendulás ültetvények. És a levendulával kapcsolatban annyit, hogy 1920-ban a Tihanyi apátság, nem a Pannonhalmi apátság kertjeiben kezdték el termeszteni, amit Franciaországból hoztak be. Visszatérve az igazi sorrendhez, lenne a medvehagyma méz, a kedves ismerősöm, jó barátom, a János, nekem már a tavaly hozott a burokvölgyből, úgyhogy a medvehagyma jótékony hatását és a virágjából készült mézet is lehet használni. Nem utolsó sorban, de hát a sorrendnek, a skálának a vége felé odaérünk, hogy ott van a megyméz, ami szintén a daganatos betegségeknek a gyógyításában fejti ki hatását. Óriási irodalom van, óriási lehetőség van, hogy mind ezekből a természet adta, Jóisten által ajándékba adott mézekből, mézfajtákból használjunk ízlésünk és tetszésünk szerint. Még röviden, hogyha lehet, egy kissé szeretném megköszönni a Jóistennek ezt az újabb lehetőséget, ezt az újabb szép napot, és adja Jóisten, hogy egészség legyen ölökkel, hogy legyen sok szép
méz édes napjuk. Köszönöm, hogy meghallgattad.